Tehát ez az első egy-másfél év az annyira jól sikerült ilyen utazások szempontjából. Diák is voltam, rezidens művész is voltam, hogy akkor olyan úgy beállt gyakorlatilag ez egy életformával, és tudtam, hogy mozogni akarok, meg menni akarok, és a diploma után egy évvel indultam kb. El, az egy évbe telt, vagy fél évbe telt, mire mindenféle pályázatokat leadtam, és akkor egyrészt Franciaországba elmentem egy évre szabad diáknak, tehát már maga ez egy kicsit egy ilyen artist in residence program volt, egy ilyen 2,5 éves, mert rendben voltam diák, Nicában voltam diák, de közben berlini galériáson keresztül megkaptam egy klasszik rezidens programnak a lehetőségét, és akkor 2 hónapot közben töltöttem Párizsba, és az egész úgy kezdődött ez az utazás, hogy elmentem Salzburgba a nyári akadémiára, akivel azt hiszem még a képzőnek mai napig van kapcsolata, és mennek a diákok. Igazából ott kezdődött ez az egész utazás. Persze előtte is a főiskola alatt végig jártunk művésztelepezni, egyrészt a hivatalos kötelezőre, meg Tihanyban, meg szerveztünk is barátaimmal, tehát ez nem állt tőlem olyan távol, hogy ha valami jól működik és tetszik, akkor azt miért nem ássuk le, miért ne szervezzük meg mi is, tehát hogy nem kell arra várni, hogy ezt egy intézmény, vagy önkormányzat, vagy nem tudom, cég, vagy iskola megszervezze. Például néhány éve, amikor Berlinben dolgoztam, és az a kelet-európai lakótelepeknek a mai továbbélésével foglalkoztam, Berlinben és Budapesten, és akkor Berlinben véletlenül összetalálkoztam valakivel, aki ott bérelt szobát a Karl Marx allén, ami az egyik híres fő ilyen lakótelep utcája Berlinnek, és tudtam venni pár hónapra, hogy ott lakjak, ott dolgozzak benne ebbe a műemlékházba, és a környéken, tehát hogy ne kelljen naponta utaznom 3-4 órát oda, 3-4 órát vissza. Tehát, hogy ez például egy nagyon-nagyon jó helyzet volt, amikor itt gyakorlatilag benne voltam a témámba, és 24/24-ben tudtam ezzel foglalkozni, tehát nem tudtam úgy kinézni az ablakon, hogy ne ez a projekt pörögjön az agyamba. Inkább azt mondom, hogy az az életforma, vagy az a életbe helyezkedés, ami kell egy ilyen rezidens programhoz, tehát hogy az ember elmegy lehetőleg minél jobban a komfortzónájából kiszakadva valami új helyzetbe, minél távolabb az én hétköznapomtól, az én kis saját megszokott életemtől, az én műtermemtől, ami gyakorlatilag tele van már az elmúlt 20 évnek a munkáival, meg a projektjeivel, vázlataival, kezdeményeivel, és hogy egy ilyen tabula rását csináljon az ember, mindent letöröljön, lesöpörjön, és üres lappal kezdje, és ott nézzen körül, és legyen annyira nyitott, hogy ott így tud befogadni, és új dolgokat kitalálni, és megvalósítani. Tehát, hogy amikor mondjuk itt Berlinbe utaztam, vagy amikor Párizsba éppen nem sikerül valamilyen lakást megpályáznom, szóval nem kapom meg a rezidens programnak a részvételét, akkor sincs gond, mert végül is akkor bérelek egy szobát, és ugyanúgy élek tovább, mint hogyha egy rezidens programban lennék. Mondjuk az az intézményi háttér, ami megkönnyíti egy jó rezidens programba a művész életét, hogy ha bármilyen kérdés van, akkor tud kihez fordulni, technikai, vagy adminisztratív, vagy a város felfedezése, vagy esetleg kell, tehát számtalanszor volt olyan, hogy amikor Párizsban rezidens programban voltam, és akartam dolgozni egy intézménnyel, akkor ez nagyon jó volt, mert bekopogtattam a szervezőkhez, és ők telefonáltak, már vették fel a telefont, írták az e-mailt, és szervezték, és nekem csak meg volt adva, hogy akkor melyik nap mikor mehetek fotózni, és amikor mondjuk Párizsban béreltem valamilyen szobát, tehát nem volt ez a lehetőségem, akkor nekem kellett felhívni mondjuk egy esetben egy foglalt háznak a vezetőségét, hogy szeretnék az udvarukon valamit videózni, és hogy engedjék meg. Tehát, hogy inkább az, hogy ez az életforma ez átemelhető, csak hát sokkal több gond jár, meg azért, igen, hogy az a privilegizált, kiemelt helyzet a saját életedből, az azért így ugye ott jelen van, mert fizetni kell, mert figyelni kell erre-arra, mert neked kell megszervezni mindent. Hogy ez a fajta életmód, ezt tehát nem eldöntöttem én, és ilyen határozottan akartam élni mondjuk egy 5-6-7-8 évet, de azért gyakorlatilag máig azért 1-2 évente most is megyek valamilyen rezidens programra, vagy igyekszem, és mindenképpen pályázom elég sok helyre, hanem az, hogy amikor Salzburgba megérkeztem, tehát tényleg az volt az leges-leges-legelső, az egy iskolai pályázat volt még, tehát az elfelkészülés, és én is naivabb voltam még a 7 próbás artist in residence művésznél, tehát én is úgy nem készültem föl erre különösebben. Pénzügyek rendben voltak, tudtam milyen kurzusokra, ugye ott az egy ilyen kurzus alapú
rezidens program, tehát ebből a szempontból ez jó átmenet is volt még egy ilyen iskolai szisztémából. Valami olyan hatalmas felszabadultságérzés vett rajtam erőt, és ez nem a Salzburgnak és a Mozarteumnak és a Mozart Kuglinak köszönhető, hanem ahogy tényleg szó szerint, ahogy vonat elhagytam Magyarországot, az pont akkor nekem az kellett, hogy ugye én egy klasszikus művészeti oktatásban vettem részt, tehát elvégeztem a főiskolát. Nagyon jó érzés volt körülnézni, és tök felszabadultam, teljesen felszabadultam alkotni valahogy máshogy, mint ahogy addig megszoktuk. Például, mert rövidebb az idő, tehát itt van ez az időfaktor, hogy ezt a művész tényleg ilyen privilegizált szigetként, ékszerdobozként vagy szigetként élhesse meg a saját életébe. Ez egy nagyon intenzív időszak, hogy lehet, hogy ez csak 1 hónap, vagy 5 hét, vagy 2 hónap, viszont az olyan, mint hogyha fél évet itthon a péntek délutánok, a hétfő reggelek, meg a vasárnap napközbeni apróbb, amikor ráér, meg amikor tud dolgozni, ez így összeadódna, és ott viszont tényleg folyamatosan dolgozhat. Ezt lehetne mondani, egy jól sikerült ilyen program, az egy kicsit egy ilyen felfokozott, végig egy ilyen felfokozott állapot, amikor az ember minden idegszálával tényleg csak arra koncentrálhat, ami a projektje. Tehát, hogy itt ez nem összehasonlítható sok esetben, hogy hova kerül az ember, de hát ez is benne a szép. Erről is szól egy kicsit ez a munka, ez a nizzai szoba, aminek azért az a címe, mert Nizzába kezdtem, amikor ott voltam diák, egyszerűen ott kezdtem el fotózni, mert hát engem is meglepett, hogy mondjuk 5-6-7 éven át évente elég sok helyen kellett laknom, és hogy amikor az ember turistaként utazik, meg még hogyha 1 hónapra is, de nem valami hivatásába, hanem tényleg szórakozni megy, akkor elfogadja azt, leggyakrabban mondjuk akkor hotelbe, vagy valami hasonló helyzetben száll meg, és elfogadja azt, hogy most egy idegen helyzetben van. De egy rezidens programban az ember megérkezik, és úgy jó esetben 2 nap múlva elkezd dolgozni, tehát írtó gyorsan be kell laknia, és így hozzá kell szoknia ahhoz a környezethez. Ehhez hozzátartozik, hogy a hétköznapi életét berendezze valahogy, és az is, hogy a műtermet olyan lakályossá tegye, ahol ő tud dolgozni. Ez mindig egy fontos része, hogy az nem baj, sőt az jó, hogyha minél semlegesebb, tényleg egy kicsit ilyen Wildcube-szerű a tér, amiben úgyis azzal a pár dologgal mellett az ember azért 1-2 hónapra nem az összes lomját viszi el, de inkább az ott szerzett mindenféle tárgyi, meg nem tárgyi, tehát ez persze nem annyira látványos dolgokat tud összehordja, amiben úgy jó úgy benne lenni. És ez tényleg egy ilyen utazó dolog, mert aztán a végén ezt vagy összecsomagolja és viszi magával, és akkor az egészet így viszi magával. Az, hogy most ebben van konkrét munka, ami már kész van, vagy pedig csak ilyen vázlatok vagy előkészület, az szinte mindegy is, mert ez mindenképpen a lenyomata, tehát az ott készült munkák, azok nagyrészt a lenyomatai annak a helynek. Nálam legalábbis nagyon szorosan kötődik, tehát eléggé ilyen helyspecifikus munkákat készítek az egyes ilyen rezidens programokban.